Sziasztok! Ma egy olyan karkötőt fogunk elkészíteni, amit nagyon egyszerű elkészíteni, és nagyon elegáns. Kétféle módon lehet ezt a karkötőt elkészíteni. Lehet szövőkerettel, vagy pedig lehet az ujjunkkal. Én először most a szövőkerettel fogom megmutatni, és utána a barátnőm pedig megmutassa, hogyan kell az ujjunkkal elkészíteni, hogyha nincsen otthon szövőkeret. Szükségünk lesz hurkolóbotra, vagy pedig az ujjunkra. Szükségünk lesz egy S alakú kapocsra, és szükségünk lesz színes gumikra. Bármilyen színű gumik jók lesznek. A szövőkeretnek a két részével fogunk foglalkozni, a harmadik az nem kell. A kiálló részétől fogjuk kezdeni a karkötőkészítést. Úgy kezdünk, hogy előveszünk egy gumit, és azt a kiálló végére rárakjuk, és azt pedig ide. És húzzuk le. Aztán még egy gumit elveszünk, és így rárakjuk. És azt is lehúzzuk. Aztán még egy gumi, amit ugyanúgy rakunk rá. És ezt a folyamatot végig a szövőszéken kell megcsinálni. Bármilyen színnel lehet csinálni, minél színesebb, annál szebb egy karkötő, és lehet úgy csinálni, ahogy én csinálom, hogy egy ilyen színű, egy olyan színű, vagy lehet vegyesen is csinálni, vagy amilyen az ízlésetek. És ezt végig kell ezt a folyamatot megcsinálni. Az a lényeg, hogy mindig le kell nyomni a gumikat. És az is egy ötletes megoldás, hogy külön rakjuk a színeket, hogy amikor nehezebb karkötőt készítünk, akkor ne kelljen össze-vissza nyújkáljunk, hanem meg tudjuk, hogy hol van a kupac, és megtaláljuk. Ha készen van, végigfűztük, akkor, ahol befejeztük, azon a részén fogjuk folytatni a karkötő készítését. Itt nálam a zöld, ezt fogjuk most innen alulról felvenni, mégpedig úgy, hogy a rózsaszín alá nyúlunk, felemeljük a zöldet, és arra rárakjuk. Most ezzel a rózsaszínnel fogunk dolgozni. A zöld alá nyúlunk, leemeljük, és rárakjuk. Akkor csináltátok jól, hogyha ilyen alakot kaptok. Most ezt fogjuk
a rózsaszín alá nyúlunk, felemeljük, és erre rárakjuk. Most ezt zöld alá nyúlunk, felemeljük, és erre rárakjuk. Ezt a folyamatot végig az egész szövőszéken meg kell csinálni. Most a zöldet rózsaszín alá nyúlunk, kiemeljük a zöldet, és rárakjuk. Rózsaszínt fogjuk, kiemeljük a rózsaszínt, és rárakjuk. Most a zöldet fogjuk, rózsaszín alá, és itt a zöld. Most a rózsaszínt, zöldet, és ezeknek amiket megcsináltunk, ezeknek olyan alakjuk van, mint egy kis fülecskéknek. Látjátok? Ezt végig megcsináljuk, és utána jön a kedvenc részem, amikor a karkötőt le kell szedni a horgolótőről. Mindig az alsó szálat. És az utolsót is ráraktuk. Oké. Most elővesszük az S-kapcsunkat, és ahol befejeztük, annak a végét a horgolótűnk segítségével levesszük, kifeszítjük az ujjunkkal, és az S-kapcsot ráhelyezzük. És most jön az utolsó szakasz,
amikor le kell venni. És amikor a végéhez értünk, ezt levesszük, és a S kapocs másik felét rárakjuk. És tadám, kész van a karkötő. És most szőlőkeret nélkül mutatjuk meg, hogy hogy lehet halászfonással gyűrűt készíteni. Tessék! Sziasztok! Most én egy olyan gyűrűt fogok csinálni, ami egy kicsit másabb lesz, mint a másik. Nem más, sem ugyanolyanból fog készülni, csak ez most egy gyűrű lesz. Ez is kell egy eskapocs. Eskapocs kell ehhez. Egy horgolótű, aminek ugye van egy kampocskája, és külön színek kellenek ehhez. Én most ugyan fogom csinálni, és ezt 8-as kell csinálni velem. És ezt erre a 8-asra rárakunk még egy gumit, de erre csak 2 kell, nem kell több. És akinek nincsen horgolótűrje, az kézzel is csinálhatja, de akinek van, az horgolótűvel is csinálhatja. És ennyit csináltunk meg, még a forma nem a legnagyobb, és hozunk még egy gumit. És ezt én most ujjal fogom csinálni, és akinek nincsen horgolótűje, így megcsinálhatja nyugodtan. Lejjebb húzom, mert túl fönt van, és ez nem nagyon jó. És akkor ugye megint rakok, mert ugye 2 kell legyen. És megcsinálom így. És ha már csak 2-3-at megcsináltam, rárakom a ujjamra, és talán így csinálok egy ilyent, rárakom a S kapcsot, és nyugodtan csinálhatom tovább. Így haladunk, látszik a formája. Aztán megint 2 rakunk. Hip-hop. Mindjárt kézen van egy szép kis gyűrű. És akkor megint veszek egyet, ahogy a kifantáziátok. Mert én a kéket felveszem. Az utolsó gumi van itt. Na, akkor itt ezt rárakom erre az ujjamra. Megfogom a S kapcsot, ami ugye rajta van. Szépen. Ezt rárakom a másik ujjamra, és kifeszítem. Úgy könnyebb csinálni. És akkor így rárakjuk a S kapcsot. Rajta van már a S kapcsot. És itt van szép kis gyűrűnk. A jelleges. És egy másik vonalsoknak